Ja, sziasztok, a nevem Norbi Gomba, és itt az ideje, hogy belecsapjunk a lecsóba. Gumba. Ezt nem hiszem el, hogy nem tölt be ez a vacak. De ha nem az lesz, de kinyírom. 2000 évvel később. El se hiszem. Na végre! Az az igazság, hogy egy kicsit csalok, ugyanis nem ez az első alkalom, hogy próbálkozok vele, igen, szóval. Ahhoz képest, hogy nem először próbálom az első pályát, az első lény kinyír. A második már nem fog. Tipikus angol kifejezésen élve Rage Game. Aztán, hogy ez konkrétan mit jelent, ezt ne kérdezzétek, de valami ilyesmit, hogy tele van csapdákkal, amik jól megszivatnak, aztán a végén annyira ideges leszel, hogy fölborítod az egész asztalt számítógépestől, és ott hagyod a francba, és soha többet nem nyúlsz hozzá. Na, eddig jó. Amúgy érdekes, hogy Mario játékokból mennyiféle verzió létezik a mai napig, pedig lehet, hogyha inkább odafigyelnék és nem beszélnék ennyit, akkor eljuthatnánk az első pálya végére. Nem baj, checkpoint megvan. Bírom, ahogy mászkál. Karakter animáció gyöngyszeme. Jó, idáig az előbb is eljutottunk. És most meg fogunk halni. A legjobb az, amikor az ember előre tudja, hogy ki fogják nyírni. Természetesen egy kamerán kívül első életre vagy 3-szor sikerült átvinni ezt a pályát. De most, hogy meg kéne mutatni, hogy hogy működik, az összes létező csapdába beleesek. Semmi gond, nyugodtság van, nyugodtság, szúszá. Nagyon jó. Türelem, tornaterem. Hopp, kicselezzük a lézert, átugorjuk az oszlopot, jön a fóka, ez az. Megérdemlünk egy korty üdítőt. Na, így se csináltam ezt még meg. Na, ezt már nem tudom annyira kívülről, mint az első pályát, úgyhogy itt még többször meg fogunk halni. -5? Nagyon jó. Ne! Jó, hát ez arra volt jó, hogy még egyszer meghalok. -7? Kezdi elérni a játék a hatását, amire ki lett találva, hogy az ember vérnyomását egy kicsit magasabb szintre hozza. Így.
Ne! Így se haltunk még meg. Na! Legalább a második pálya végéig jó lenne eljutni. Na, ehhez mit szóltok? Hú! Fehér pedober. Jó van, vannak még csodák. Megígértem magamnak, hogy nem fogok káromkodni, de nem biztos, hogy sikerül ezek után betartani ezt az ígéretet. Jó lenne, hogyha 12-es karikán belül tudnak maradni. Hát jó, azt hiszem, hogy itt lesz vége az első résznek. A következő részben próbálkozunk a második pályának a végigvitelével. Sziasztok, én voltam Norbi Gomba, iratkozzatok föl, lájkoljatok, kommenteljetek, aztán majd beszéljünk.